Üdvözöllek titeket Bogi konyhájában. Igen? Igen. Kezdünk főzni ezen a fura lapon. És látszik, hogy koszos a lap? Remélem, hogy valaki nem takarította le. De tudni mi. Jó, majd amúgy írjál nekem egy scriptet, hogy mit csináltál. Kevés zsírodék. De paradicsompüréink lesznek. Na, és az, hogy az van a hűtőben is. Yes. Most innen kiesett a csirika. Jó, mindegy. És még aztán kell nézem, hogy ez jó. Open my drawer. Like, what do you mean? Yes, you are in the way. Fettem úgy, hogy mind a ketten imádjuk a töltött paprikát. Amúgy szerintem ez a kettő töltött paprika, meg a rakott krumpli, meg a bolonyai. These three basic girlik vagyunk, de ez van, ezeket imádjuk. És ezek így szerintem minden héten előfordulnak a heti menünkben. Egy hete csinálunk heti menüt. Igen, amikor még régebben is éltünk együtt, akkor szerintem kb. Minden második héten volt bolonyai, és a másik kettő meg váltogattunk. Nem bolonyai. Miért nem így kell? Bolonyai, nem? Bolonyai. Hát csak az íze kedvéért kell, és akkor igazából az meg. Hát az, hogy így nehéz beletölteni, hogyha így ezt nem lehet keverni, hanem ezt így rázogatni kell, és úgy lehet megkeverni. Hogy a gombócokat ne ízért szét. Amúgy that makes sense. Meg sót. Kéket fogjuk el. Nem, amúgy ez gyorsan el fog tűnni. Amúgy tudom.
rakok bele még egy leveskockát, amit low-key így ipari hulladéknak tartok, de még nem jutottam el oda, hogy csináljak sajátot, úgyhogy most rakok bele egy ilyen. Hát, vagy elhasználjuk, ami van. Hát igen, szóval, hogy így. Ja. You did that. I did that. Én is tésztesztelem. Az van, hogy én csak gombócot szoktam enni. Paprikát nem szoktam megenni. Csak az íze kedvéért szeretem a töltött paprikában. De az állaga miatt meg nem. Szóval... Imádom a töltött paprikát. 10/10. 10/10. Boogie knows what the fuck is up. Set a timer for 45 minutes, please. You did that. Yeah. That's alright. This is amazing. Úgy lehet kicsit vékonyabbat vágnék a helyetben magamnak. Jó íze lett maki. Megpróbálunk cold matcha foamot csinálni egy TikTok videó alapján. Vannak ilyen amerikai mérőink, ami most kapóra jön, mert ezzel méri, egy ilyen 3-2-1 metódussal. Kelleni fog hozzá ilyen whipping cream, ilyen heavy,
3,5-ös família, mert szeretem, hogy én creamy. És kelleni fog a matcha. Ez shout out to Liza, mert ezt tőle kaptuk. Valami édesítő. Én most egy ilyen juharszirupot fogok használni. Most így jól látjátok, jó? Tehát akkor ebből 3 kanál. Így. 2 kanál tej. 1. Puci, 2. Juharszirup. 1,5 evőkanál macsát tett ő bele. Jó, ez 1. És ez 1,5. Egy ilyen mixerre lesz még szükség. Kicsit összeizélem, hogy ne verjen annyira fel a por, mert a macsa azért elég szállós. És akkor bevallom, ez nagy top quality volt mixer, csak leugrottam ide a diszkontba mellé, mert akartam csinálni. Szóval biztos, hogy gyorsabban megy, hogyha egy kicsit jobb teljesítményű ez a mixer. Tanulság, hogy minőség over gyorsaság. Folyadék lett, de azért creamy folyadék, szóval az worst. És ami italt fogok ebből most csinálni, ez nem egy szimpla matcha latte lesz, egy jászminos matcha. Szóval talált a Bogi múltkor egy ilyen jászmin teát, aminek pont olyan íze van, mint annak a jászmin teának, amit beszoktuk ezt írni. Bele fogok tenni pár jeget, már elég hideg, de csak azért, hogy nem legyen így a tetején ez a zöld valami könnyebben. Ez amúgy a legjobb ilyen jégkockatartó, vagy csináló. Azt hiszem DMS. Ez valahol a Mamutban. Az nem egy kínai natural jászmin. Cukormentes. Slay. Most azért elég édesítőt tenni bele úgyis. Jó. És akkor próbáljuk meg szépen rára. Jó van, nem olyan rossz ez. Ez mint a cold matcha foammal, ami nem lett annyira foam, inkább valami, tehát hogy azért van egy kis gújsága, de nem annyira foamy, mint magában a Matchy-ben szokott lenni. Shout out to Matchy amúgy, hogy ezt inspirálta. És akkor részt lesz, nagyon izgulok. Jó, az övéké édesebb szokott lenni, de amúgy egyáltalán nem rossz. Kevés a matcha íz, több a jászmin íz. Lehet, hogy én fogok tenni vele még egy kis. Jó, még gyakorlok. Anywho, puszi. Úristen, csak egy kis update, hogy tettem bele még egy kis juharszirupot. És így pont olyan íze van. Nagyon jó. Mennyei. I did it!